Azért vagyunk ma itt, mert októberben a kormánytöbbség megszavazta azt a törvénymódosítást, ami Budapest egész belvárosában kényszermunkával, pénzbírsággal és elzárással büntethető szabálysértésű nyilvánította a hajléktalanságot. Azért vagyunk ma itt, mert ma szavazna a fővárosi közgyűlés Önöket, hogy foglalják el a helyünket. Arról az előterjesztésről, ami jelentősen kiterjesztené Budapesten azokat a területeket, amelyeken büntethető a hajléktalanság. Bejelentem, hogy általam nem pontosan beazonosítható személyek vagy szervezet megakadályozta a köztestület munkáját, ezért a közgyűlést felfüggesztem. Köszönöm szépen. minden ember egyenlő. Lakhatás, demokráciát, jogállamot. éljen a köztársaság! Igen, a köztársaság. Abszolút békés élőlánccal vesszük körbe a dísztermet. Ez egy pártpolitikamentes akció, és azt szeretnénk elérni, hogy ezt a fővárosi rendeletet, amely egyébként Budapest nagy részéről kitiltaná a hajléktalan embereket, vonják vissza. Mert hogy a sajtóban elhangzott híresztelésekkel ellentétben ez tényleg Budapest nagy részéről kitiltaná az utcán élő embereket, amely nem jelent megoldást számukra, hanem csak a szőnyeg alá söpri a problémát. Ugyanis ugye Budapesten a világörökség részét képző közterületek mellett még most a fővárosi rendelet értelmében többek között 29 aluljáró a BKV megállók területe és annak 50 méteres körzete, a felüljárók, hidak, a hidakhoz vezető lépcsők, ezek mind-mind tiltott zónák lennének, és ugye ehhez jön még a 10 kerületnek a hozzáadott javaslata, köztük az ellenzéki vezetésű 13. kerületnek a javaslata. Ide tartoznak még a védett területek is, tehát a Normafa, Margit-sziget, Városliget, innen mind-mind kitiltják a hajléktalan embereket. És azért vagyunk itt, hogy megakadályozzuk ezt, és hogy vonják vissza ezt az embertelen rendeletet. Az aktivisták azt mondják, hogy addig maradnak, amíg vissza nem vonják a tervezetet. Van erre bármi esély, hogy visszavonják? Azt, hogy visszavonják a tervezetet, nem valószínű. Egyébként meg az aktivisták azt se tudják, hogy mi van a tervezetben, illetve hogy milyen döntés fog itt születni. Hát én azt gondoltam, hogy talán meg kéne várni, hogy a képviselők... Hogy nem tudják, hogy fent van az interneten. Igen, de például a főpolgármester úr bejelentette, hogy egyik pontját visszavonná. Hát esetleg meg kéne várni, hogy mi történik, és gondolom utána kéne tiltakozni, de hát a város mindenki egyesület ezt jobban gondolja, vagy másképpen gondolja. Nekünk van türelmünk, mi kivárunk. Szegény legény vagyok én, erdőm mezőn járok én, rajzárom sincsen, elszakadt az ingem. Van egy lyukas nadrágom, folt is rajt 23, ég alatt hálok, jobb időket várok. Ez már nem tiltakozás. Azt az önök köreiből is ezt mindenki tudja. Azt elengedtem, hogy tiltakozni lehessen, kellő idő állt rendelkezésre. Azt nem engedem meg, hogy a közgyűlés munkáját szétzilálják, és azt sem engedem meg, hogy politikai szándékok alapján ezt a dolgot eszkalálják egyesek. A rendészet fel fogja kérni az illetékeseket a munka folytatásának lehetővé tételére, ha nem, akkor pedig a BRFK illetékese be fogja mondani a hangos bemondóba a kockázatokat és a lehetséges fejleményeket. Nyugodtan leülhetünk. Hát, ha megengedi a kedves fiatalember, hogy egy nő leüljön, ugye? Szerintem igen. Ha szépen megkérem, akkor megteszi, hogy egy kicsit arrébb megy. Köszönöm szépen. Próbálunk akkor dolgozni.
hajléktalan emberek eltüntetése nem megoldja, Jó, oké, látom őket. hanem súlyosbítja. Fogd meg, mert és most elégzünk. Bocsánat tőlünk. A kirekesztés, a megkülönböztetés, nem súlyosbítja a fedél nélkül élő emberek helyzetét. Mint látták, 4 óra után zárt ülést rendelt el Tarlós úr, és erőszakos eszközökkel rendészeti úton eltávolított minket, holott érintettek vagyunk. Nagyon gyenge az az állam, amik ilyenfajta társadalmi problémát rendészeti eszközökkel akar megoldani. El akarják tüntetni a fővárosból a hajléktalanokat, vagy megbüntetni őket, hogy köztön tartoznak. Ezzel úgy gondolják, hogy a hajléktalanság problémája megoldódott. Holott nem oldódott meg a hajléktalanság problémája, egészen más eszközökkel és módszerekkel kéne ezt az egyre feszültebb és egyre súlyosabb társadalmi kérdést megoldani. Szájköltemény! Szájköltemény! Szójköltemény mindenkihez! Szójköltemény mindenkihez! Külön-külön, Hogy élünk ám, és van remény.